Kedves naplóm, tegnap megpróbáltam, hogy rendszeresen járjak az iskolába, de szék repedésem lett. Olyan egy izgatott vagyok, mert az egész város bolondokháza az elnökválasztás miatt. Papa folyton beszédeket mond a politikáról egy töltsérbe a népnek. Anyika fél is, hogy megverik. Én nem bánnám, ő is tudja meg, milyen is az. Anyika se nem nincsen itthon, mert a jótékonysági bazárba árul mindenfélét a rászorulóknak, főleg, és a gazdagoknak is, ha adnak sok dollárt. Olyan egy vicces a politika, sok nemzeti zászló, beszéd, meg szavazatszámlálás, az egész város ki van plakatérozva. Elnökjelöltek meg annyi, mint a csuda. Ilyenkor egy kisfiúnak is sok a dolga. Időm sincs, hogy bővítsem a tanulmányaimat. Aztán igyekszek. Mindenki az újságokat bújja. A népek másról se nem beszélnek, csak a politikáról. Azt mondja Tinti, ha ezt tett Makón tudja, akkor nem szakásnő lett volna nálunk, hanem újságos és milliómos. Alapjában véve az egész város, mintha megkárgyult volna. Még 10 óra ízni sem mentek, meg ebédezni sem, mindenki olyan izgatottság van, mindenki más kottából játszik, és úgy látszik, ha már ennyi alapokban a politika is ennyi lármát csinálnak, hát a népek egyiket vagy másikat csak megválasztják. A papa azt mondta, az Egyesült Államok jövője függettől. Én is tennék valamit, mondtam, mire a papa, ha mindenki annyit tett volna, mint te, Georgia, akkor hazánk rég elveszett volna. Na de képzeld, kedves naplóm, az egyik vagon, amikor a vonatot összetaláltam törni, tele volt hamis dollárral, és magas jutalom a Nemzeti Banktól. Azt álmodtam, hogy lesz egy pónim végre, és már elképzeltem, hogy a főúton pónizok, és ott kiabál Schwarzminka, meg a Liza Topfer, meg mások, hogy megéljen! De hiú álom, majd meglátod, megint ugrott a póni. De azt hiszem, meséltem, újsághirdetést adtam fel. Magas jutalom annak, aki feltalálja a Fifi kutyáját egy szomorú kisfiújénak. De csak 2 hazudós kutya jelentkezett, azt mondták, ők a Fifi. Voltunk a Természetes Tudomány Múzeumban. Mennyi csont! Elgondoltam, annyira jó lenne, ha hazavezetne egy ilyen dinoszkalajuzot. 1 évre elég lenne Fifinek, ha jól beossza. Oda is visszoltam az egyikhez, amelyik a legrosszabb bőrben volt, mert az őr elaludt, és letörtem belőle egy darabot, mert láttam, hogy nem fáj neki. Hanem hát jesszus, mekkora egy recsenés! Most papának magas kártérítést kell fizetni, mert a múzeum legféltettebb kincse oda lett. Itt lakik Betty barátnője a kislányával pár napig, mert Betty folyton bőg. Ó, Matildom, Grün Károly elhagyott, semmit sem tagolyodik velem azóta, hogy kihörögtem a telefrastromozott képe miatt. Ó, kedves naplóm, tudtam én miattam volt ez, mert beengedtem azt a macskát, aki fázott, és Suzy kalapdobozába adtam helyet neki, és Grün Károlyt összeharmolt, amikor megvadult. Ilyen egy pechet. El is mentem Pender Lilihez, akinek Károly most udvarol. Betty le sem jön reggelizni. Egész nap bőg, és azt mondja, pedig még azt a földet is megcsókolom, ami lép. Ki is hívom pár bajra, mert meg kell védjem a becsületem. Meg azért, hogy összetörte Betty szívét, mint én múltkor a másik kínai vázát. Ha meg leszek agyonlőve, sírassa csak a családom azt a kisfiút, akit csak mindig bántanak igazságtalanul. De Grün Károly épp együtt is azt mondta, igazad van, Georgi, derék fiú vagy! És most szent a béke Bettyvel. Robinson Matild kislánya hisztériázott,
hogy kibeleztem a francia babáját. Pedig csak meg akartam nézni, mitől hunja le a szemét, ha alszik. Vége a választásoknak, papa mérges, mert nem lett győztes a jelöltje. Meg a múzeum magas kártérítése miatt. Hát, kedves naplóm, nagyszerűen kigondoltam, hogy elásom a kertben a Dinosz Kalajusz csontot oda, ahol senki se tudja, és rajzolok Fifinek egy pérképet, hogy megtudja, hol van elásva, ahogy a Kincses sziget bele van írva. Úgy tetszett az ötlet, hogy elképzeltem, milyen pofát vág Fifi, mikor megtalálja. Akkor itt le is ereztem a függönyt. És hogy még mi történik velem, majd holnap elmesélem. Adjük!